Tóth László! Jöjjön be, legyen szíves. Bátran. Ha nincs ellenére, akkor a beszélgetést rögzítjük. Nincs. Vegye le a kabátját nyugodtan. Gondolom nem árulok el nagy titkot azzal, hogy igen sok jelentkező akadt az állásra. Mint azt a hirdetésben is jeleztük, munkájukra igényes emberek jelentkezését vártuk. Aki nem riad vissza a kemény munkától, feladatait precízen, pontosan végzi, annak biztosítjuk a fejlődést, előrelépési lehetőséget, anyagi és erkölcsi elismerést. Akkor tehát kezdhetjük? Igen. Ne nézzen a kamerába, jó? Neve? Ifjabb Tóth László. Budapesti lakos. Életkora? 23 év. Családi állapota? Számít, hogyha van barátnőm? Nőtlen. Ő miért gondolja, hogy maga a megfelelő jelölt a pozíció betöltésére? Ha nem benne, akkor ezt felolvasnám. Hát, ahogy gondolja. Nyugodtan tessék. Ezúton szeretném a megyei krónikában meghirdetett menedzseri pozíciójukat megpályázni. Ne a kamerába, jó? Rám nézz. Aha. Mint ahogy önéletrajzomból is kitűnik, nagyon ambiciózus vagyok, már kisgyerekkorom óta. Nem jelent számomra problémát az esetleges munkatársi konfliktusok kezelése sem. Szem előtt tartva természetesen a minőségi ügyfélkapcsolatot, készen állok arra, hogy tovább képezzem magam, amennyiben szükséges. Ez a terület az, ami már kisgyerekkorom óta is igazán foglalkoztatott. Úgy érzem, ez egy számomra testhez álló munkakör. Csak nyugodtan, László. Semmi gond nincsen. Nagyon jó. Ismerőseim kitartó, lelkiismeretes, segítőkész embernek tartanak. Célom egy olyan stabil munkahelyen, hosszú távon, fiatalos környezetben dolgozni, ahol munkámmal hozzájárulhatok a cég sikereihez. Egy jó csapat olyan, mintha mindenki egy nagy tandemkerékpáron pedálozna egyszerre. Ezzel a filozófiával úgy érzem, bármilyen csapat hatékony tagja tudnék lenni. Bízom abban, hogy önök, a Csumi autómosó vezetői, Szabadföldi út 70, értékes autóápolási menedzsert, kozmetikust és polírozót látnak bennem, amikor életrajzomat és motivációs levelemet elolvassák. László, köszönjük szépen. Lehetőségeinkhez mérten értesítjük. Jó? Minden jót. Köszönöm. Viszlát. Viszlát.